Ezeket figyeltetni. Azokat is. Essaie de manger l'entour Zendézi meg muzsikádon, most ideje végén adnak, hogy harsogjon trombitája, Erika mezejében, meg sem szűnjön társfája. Erika mezejében, menjünk fel tejébe, és ott mély seregben álljunk, és végszívvel muzsikáljunk, mert a halnak sugara jött Szent János napjára, úgy femlék, mint fényes csillag, mely éjjel az égen villag. Dicsőség az Istennek, kiadója volt ennek, hogy sokszor napjaidat vigán elélhessd, számlálni azokat ne legyen terhen. Az ég harmatja éltedet megújítsa, áldás, békesség házadat beborítsa. Áldás, békesség, áldás, békesség házadat beborítsa. Azt kívánom, János, élted, virágozzék, tőled a búj és a bánat eltávozzék. Írja fel az Isten a bárányos, pecsétes, aranyos könyvébe, hogy éljenek a Jánosok. Éljenek, éljenek! Köszönjük! Éljenek sokáig! Sokáig, köszönjük! Na!